Üdvözletem mindenkinek, folytatódik a Star Clean Out bemutató videó, röviden és tömören csak Scout, ami nem Scatter és nem is Scooter. Ragaszkodjunk az eredeti névhez, a Scout az tökéletes ehhez a játékhoz. Jaj, olyan kevés az időm és annyi mindent szeretnék bemutatni nektek. De talán folytassuk az ágyukkal. Jól látjátok, ha lövés megy el fölötte, illetve át rajta, az is működésbe hozhatja őket. És ilyenkor bizony nem ritkán ilyen tűzfüggönyökön kell áthatolni. De hát ilyen akadállyal is találkozhatunk már számos helyen. Veszélyesek ugye, mert hogyha a lövés eltalál minket, akkor az garantált újrakezdés. Bizony sok ilyen akadályfutás lesz a pályák során. De nem kell bepánikolni, ezeket is le lehet állítani. Ha valami a lövés útjába kerül, egy tárgy, akkor a lövés az képtelen elmenni fölötte. Meg lehet ezt magyarázni végül is, lehet, hogy ezek az ágyuk annyira a padlón vannak, hogy ilyen alacsonyan van a lövésük. Tehát ha egy tárgy a lövedék útjába kerül, akkor a lövedék az nem tud rajta áthatolni, megakad benne és elenyészik. Így lehet megállítani ezeket a tűzfőgönyöket. Viszont ha nincs semmilyen tárgyad, akkor nincs más hátra, muszáj vagy átmenni rajta. Úgyhogy óvatosan. Ezek után mi is következzen? Hát nézzünk szét egy gyakorló pályán. Ha és megint dzsindzsás. Zöld levél, fingszalgot hoz már a szél. Ezt továbbra se hajlandóak voltak elfelejteni. Tényleg elképzelem, milyen nehéz lett volna egy téglafalat betenni mondjuk a zöld levelek helyére. És akkor nem spenótot kéne lövöldöznöm, hanem olyan falat, amit lövedékkel el lehet pusztítani. De nem ezen van a hangsúly. Kilőttük a dudvát, na, felvesszük a bombát. Legyen mondjuk a színes ajtó a következő bemutatási alany. Ez se nehéz megjegyezni. Ott az ajtónyitó gomb. És hogyan is nyissuk ki ezt az ajtót? Na hogyan? Szétlőjük az ajtónyitó gombot, és az összes vele megegyező színű ajtó kinyílik a pályákon. Kerekfejbe eddig minden belefér, és ez is belefog az őrajtó. Látjátok ezeket a kereszteket? Ha van nálunk valami, az őrajtó nem enged át minket. Tehát le kell tenni azt a cuccost, és így mehetünk csak át az őrajtón. Jegyzeteljetek ám szorgalmasan, srácok, mert rengeteg különleges és érdekes berendezéssel fogtok még találkozni. Vegyük mondjuk ezt a kis tévét. Ha felkapjuk, akkor körülbelül 10 másodperces intervallumon belül szétnézhetünk a pályán. Nyílbillentyűkkel mozgatva a képernyőt megnézhetjük az egész pályát. Látjátok. Nagy pályákon ez elképesztően hasznos, amikor egy nagyon bonyolult rejtvényt úgymond át kell tekinteni, mielőtt nekiugranál. A kukacok is be lesznek ám mutatva, ne aggódjatok. Zúzzunk be a teleporterbe, az is be lesz majd mutatva. De mutassuk be ezeket a mozgó objektumokat. Legelébb! Hasonlóan a fémférekhez ezek is ellenségek. Hogyha nekünk jön, akkor... Úgyhogy kerüljük el őket. De nem nehéz elkerülni, mert látjátok, egy meghatározott pályán mozognak. A férektől eltérően. Mondjuk annak szintén van meghatározott pályája, de ezek a mozgó alkatrészek, mert nem néz ki tanknak, szerintem. Ezek mások. Afféle mozgó alkatrészek. No! Nézzük meg valami mást, legyen mondjuk a telepesen burjánzó növénycsoda. Egy kis zöld gömböt, ami hogyha lövés éri, ilyen spenóttá változik. Ennek is két fajtája van. Van a hordozható, a zöld gömböt, és van ami falként is funkcionál, azok a vörös világító pluszjeles tárgyak. Úgy van, ha lövés vagy robbanás éri, tüskebozót lesz belőle, amit még külön meg kell nyírbálni. Sövényvágó oló nem lévén, kénytelenek vagyunk tűzfegyverekkel boldogulni, ezekkel a kis rakétákkal. Valóban a rakéta nagyobb egy fokkal, mint ez az ágyúcső, de ne akadjunk ki rajta. Látjátok? Ahol szabad kocka van, azt egyből benövi ez a bozót, és akkor azt még külön írtogathatjuk is ki. Sok helyütt lesz ilyen, látjátok, ott is van kettő. Az okosabbak már rá is jöttek a titok nyitjára. Akárcsak a hőn szeretett őrajtó, ez a földön kívüli dzsindzsás is számos bajnak a forrása lehet. De lehet éppen hasznos is, függően attól, hogy milyen környezetben van. Itt például nem véletlenül hordom oda a bombákhoz azt a tömérdek rakétát.
Látjátok, ott van a két kis zöld gömböcke, amiből Ginger szabadul ki. És ha olyan négyzetet talál, ami nincs elfoglalva, akkor azt egyből be is fogja nőni. Tehát el kell blokkádozni az útját, hogy ez kinőjön ez a fű. Előtte értsük ki ezeket a gilisztákat. Itt van bőven rakéta, csak hát innen nem lehet kihozni, mert ugye ott az ő ajtó. És ez kötelező felrobbantani. Ott van a zöld színű ajtónyitó gomb. Na most telehordtam az átjárót rakétákkal, úgyhogy már nincs helye a bokornak. Szétlőhetjük. Úgyné. És amint látjátok, nem is nőtt túl. Helyes. Nagyon helyes. No, ifjú padavanok, vegyük a gilisztákat. Látszólag ezek teljesen szabálytalanul mozognak, holott nem így van. Mindig a baloldali falat fogják követni. Tehát ahhoz tapadva mozognak. Ha a baloldalt semmiféle fal nincsen, ami így a pályájukba bekerülne, akkor így egy helybe fognak bőrizomtömlővel mozogni. Tehát így bepörögnek. Erre is készülünk fel, mert rengeteg ilyen lesz majd a későbbiekbe. Ilyeneken kell átslisszolni. Nem könnyű, de nem is lehetetlen. Ahogy nézem, ez valami helyi életforma lehet, mert kizártnak tartom, hogy ezek űrhajót építettek volna, és maguktól jöttek volna ide egy másik világról. Tehát, ha egy kukac egy helybe forgolódik, azon nem nehéz átjutni. Ha két kukac összegabajodott így, azon se nehéz, azon lehetetlen átjutni, ilyenkor sajnos le kell lőni őket. Igyekszem egy kicsit érthetőben elmagyarázni, hogy is van ez a bepörgés rendszer. Tehát, amint látjátok, ott van a giliszta, és ott van a fal alatta. Megnézzük, elindítjuk ezt a pályát, és nézzétek meg, mindig bal felé fog menni, tehát folyton a falat fogja követni, és így egy meghatározott pályán mozog. De ez nem mindig van így. Ha mondjuk az egész falat odébb vinnénk, akkor az egy helybe forgolódni, mert az alatta lévő négyzeten nincsen semmi. De mozoghatnak teljesen szabálytalanul is, főleg, hogyha egy egymást megzavarják, meg főleg, hogyha ennyi van belőlük. És ilyenkor mit lehetne csinálni? Ott is tömérdek bomba van, amik érintés nélkül is felrobbannak. Hát, srácok, ebben a játékban is van sebezhetetlenség. Vegyük is föl. Ott van itt középen. Nyam. És ilyenkor megállíthatatlanok leszünk egy nagyon rövidke kis ideig. Jó, gyorsan már csipog. Oda megyünk, felkapjuk, és legyőzhetetlenné válunk. Hát ilyen is van a játékban. Mondom, hogy ez egy elképesztően sokoldalú játék. Amerre járok, a halál jár a nyomomba. Azonnal elpusztul mindenki, aki hozzám ér. Minél többet veszek föl belőle egy szuszra, annál tovább tart ez a kiváló effektus. És ilyenkor én vagyok a legkeményebb csávó a bolygó felszínén. Belemegyek az összes kukacba, úgy mind meghalnak. Ezek is. Bum bum bum. Ott is. Az is elpusztul, az a mozgó alkatrész. Na és itt a pálya vége. Most már csak egy alkalmas rakétát kell keríteni. Ó, itt van is egy. Hoppa. És most? Szétkaptam a T-1000-es fejét. Miért nincs vége a pályának? Hát gyerekek, azért, mert van egy ilyen hiba a játékban, hogyha sebezhetetlenül ölöd meg a T-1000-esnek a fejét, akkor csak úgy tudsz tovább jutni a következő pályára, csak úgy tudod befejezni a pályát, ha megölöd magad. Ahogy. Meghaltam és vége a pályának. Miután adtunk annak a fejnek, bármi történhet velünk. És nem halunk meg. Még a játék felénél se nagyon járunk, úgyhogy várjátok még meg a következő két részt is.